Várjál, a hangot azt le kell vennem. Amúgy sziasztok srácok! Itt vagyunk egy újabb videóban, és ebben a videóban ezzel a játékkal fogunk játszani. Úgyhogy nagyon menő. Várjatok még, így. Na és akkor itt nézzük meg, hogy mi van a ládába. És amúgy egy olyan világban vagyunk, hogy így ilyen van az a nagy ilyen havas blokk, meg van az a dzsungeles blokk, meg ott van egy hajó is, mint ahogy látható. És ott van egy ilyen nagyon érdekes láda, arra kíváncsi leszek, és ott mögötte, ahogy látom, van ilyen sivatagos rész is. Ezt hát ide nem tudom, hogy visszarakja, mert mondjuk ide. Jó. És akkor kivesszük ezt a kardot. Hát mondjuk itt vannak ilyen bőrszettek. Azokat is kivesszük. És még ezeket is. Meg van ilyen husikák is. Itt vannak a husik. Van egy gömbhal. És egy vashal. Vagy milyen vashal? Milyen vashalról beszélek? Vashal. Hát, félbeszélek. Na, ezek a könyvek nem annyira kellenek. A ládát szerintem elvihetjük. És itt megkaptunk mindent. Jó, ott van egy ilyen bárány, gyere csak ide, bárány. Egy kicsit laggolok, srácok, ez nem tudom miért van. Várjál, valamit beállítok. Látótávolság, ott azt egy kicsit vegyük lejjebb. Hát de így meg nem látjuk rendesen a blokkokat. Hát kicsikét amúgy még láttunk a blokkokból, de majd ha közelebb megyünk, úgyis jobban látjuk. Ne, a zombi jön, a zombi jön. Itt a malac, gyere ide. Malac, ne oda menjél, mert ott a zombi. De ne, jó, de ütnek. Lehet, hogy mondjuk fel kellett volna vennem. Lehet, hogy mondjuk a szettet azt mondjuk fel kellett volna venni. Na itt akkor vegyük is itt fel. És van húsunk, abból egy kicsit lakmározzunk. És be is lakmároztunk, srácok, nagyon menő. Oda a szörnyekhez én nem akarnék menni, mert ott, ahogy látjátok, nagyon sok szörny van arra fele. Mi? Mit mutat? Jó, amúgy srácok, itt ez a nagy láda, amire nagyon kíváncsi vagyok, hogy mi lehet ez a nagy láda, és szerintem szedjük is ki, vegyük elő ezt a baltát. Ez nem tudom mi, ez a sok pókháló. Azt nagyon sok ideig tartana itt kiszedni. És még van jég is amúgy. Van jég is, ahogy látom. Ezeket nagyon sok idő, amíg kiszedem. Én ezt nem akarok. Én ezt nem akarom ezt kiszedni. Inkább ezeket szedem. Üssed már kifele! De még egy van. Direkt idegesít, hogy ne tudjak bemenni. Aha, ott már látok valamit. Ott egy pók, azt hagyjuk békén szerintem. Itt van láva is, nehogy belelökjön valami. De ezek amúgy mik?
itt valami láda, vagy valami amúgy van? Esetleg? Jaj, megint laggolok. Miért laggolok ennyire? Na itt ezeket az érceket, ezt jó lenne kiszedni, de ahogy látom, nincsen még csákányunk. Úgyhogy majd ide majd visszajövünk, srácok. Én azt mondom, hogy megbarátkozok azokkal a szörnyekkel ott. Ez nem biztos, hogy jó ötlet. Valami blokkot is kéne szerezni. Ne! Jó! Ezek szépen majd ott elégnek nekünk nem is kell itt ütni, hanem majd elégnek. És akkor most sem majd az izgalom, hogy ezek még ugye nem égtek el, és itt vannak a creeperök. Ne! Jó. Ezek nagyon sok creeper van itt, srácok. Ne! Leestem a világból! Ez mi? Elveszett minden cuccom. Úristen! És még laggolok is amúgy. Hát, srácok, ennyi lett volna ez a videó. Ha tetszett, akkor nyomatok egy lájkot, és hogyha akarjátok, hogy legyen belőle még egy rész, ahol felfedezzük az összes világot, akkor mindenféleképpen iratkozzatok fel, és írjátok be a kommentekbe az, hogy második rész. Igen. És sziasztok! Várjál, mindjárt leállítom, csak még itt kicsit. Na, sziasztok!